Turn 4, az Arena 4 autósportos podcastje. A mikrofon mögött Baski Dávid és Rózs András. A mai adásban ránézünk a NASCAR szezonzáróra, ahol ismét nagy volt a tét, és nem kevesebb a dráma. Emellett friss IndyCar hírekkel is érkezünk, köztük Marco Andretti visszavonulásával, ami miatt megszakad az Andretti család 1964 óta tartó legalább egy nagy vagy major versenyen induló sorozata. Úgyhogy vágjunk is bele, Andris, mégpedig egy könnyed témával, mielőtt nagyon boncolgatnánk Hamlin bukását és Larson győzelmét. Mondd el, mennyire tetszett a döntő, vagy akár az egész playoff időszak. Szia Dávid, én is köszöntök mindenkit. Én azt kell, hogy mondjam, hogy egy élvezetes playoff volt, tehát nagyon sok jó versenyt láthattunk, kicsit eltekintve attól, hogy milyen volt a bajnoki döntő. Én azt gondolom, hogy kiemelkedő teljesítményeket láthattunk, és én nagyon élveztem. Szerintem nagyon sok olyan dolgot is mutatott a playoff, ami azt is megmutatta, hogy miért volt jó ez a rendszer, viszont nagyon sok olyan dolgot is láthattunk, többek között a bajnoki döntőben, ami miatt azt kell, hogy mondjam, hogy itt az ideje a váltásnak. Kezdjük először, mielőtt nagyon ebbe a témába kezdenénk bele, hogy mi is volt itt Hamlinnel, illetve hogy hát hogyan is veszítette el ezt a bajnoki címet, mert gyakorlatilag végig uralta, kontrollálta az egész versenyt az utolsó körökig. Csak hát jött az a sárga, és az a pit, ami teljesen felfordította ott a dolgokat. Igen, hát ugye a 312 kör plusz az overtime körökből 208-at vezetett Denny Hamlin, egész nap övé volt a leggyorsabb autó. Viszont a Goodyear, hát ugye most az jó kérdés, hogy a Goodyear hozott-e rossz gumit, vagy a csapatok kockáztattak túl sokat, minden esetre rengeteg versenyzőnek defektje volt a nap folyamán, mind a 4 bajnoki esélyes így járt. Egész nap egyébként William Byron volt az, aki elkerülte ezt, aztán csak azért, hogy 4 körrel a vége előtt defektet kapjan. Hamlin ekkor 3 másodperces előnyben volt. Byron bele csapódott a falba, és hát ugye a NASCAR-nál az a policy, hogyha valaki a falba csapódik, akkor azonnal lengeti, főleg ilyen tempóval, akkor azonnal lengetik a sárga zászlót. Ez meg is történt egyébként, és hát ugye volt egy óriási döntés, az 5-ös csapat, ugye Larson-nék, illetve Hamlinék részéről. Hamlin 4 friss gumit kért, Larson pedig 2 friss gumit, 2 külső gumit, és hát mivel 2 kör volt hátra az újraindítás után, kicsit érthetetlen, hogy Hamlinék miért kértek 4 friss gumit, úgyhogy szerintem... De ennyire nem bíztak volna, most ne arra, hogy szabadba vágok, csak hogy ennyire nem bíztak volna a Goodyear. Hát most mondod el, hogy a Goodyear hozott egyfajta gumit, ami úgy tűnik, hogy nem igazán tudott működni teljes távon, hiszen több versenyzőnek is volt defekt problémája. Most ők attól féltek, hogy azokon a kopott abroncsokon esetleg nem bírnák ki a maradék 2 kört sem? Nézd, én rengeteg szakmai nyilatkozatot, szakértői nyilatkozatot olvastam, és a legtöbb ember azt mondta, hogy a szimulációk és a gép, a modellek azt dobták ki, hogy a 4 kerék lesz a gyorsabb itt az utolsó körökben. Szerintem egy dolgot nem számol ki a szimuláció, az pedig az, hogy a többiek hogyan fognak dönteni itt a végén. Márpedig rengeteg autó és rengeteg versenyző úgy döntött, hogy vagy egyáltalán nem cserél gumit, és kimaradt, például Brad Keselowski is így döntött, és majdnem megnyerte a versenyt, és rengeteg versenyző és csapat úgy döntött, hogy 2 cserél, és éppen ezért túl sok versenyző volt Larson és Hamlin között. Szóval én megértem, hogy a szimuláció azt mutatta, hogy Hamlin gyorsabban végigér ebben a 2 körben 4 gumival, de egyszerűen ennyi autót nem tudsz 2 kör alatt megelőzni, akármilyen gumijaid lehetnének. És értem, hogy pénteken ott volt a track döntő, ahol Corey Heim 7 autót vagy 6 autót előzött meg a fal mellett menve. Ezekkel az autókkal ezt nem lehet megcsinálni, szimplán azért, mert a defektek ellenére és a gumikopás ellenére még így sincs akkora gumikopás, mint a trackban vagy az Xfinity-ben, úgyhogy
úgyhogy Igen, hát eléggé megváltoztat az autók. néha józanészt elő kéne venni ilyenkor, és tudom, hogy és tényleg az van, hogy hogyha az első helyezett vagy, és te vagy a leggyorsabb a mezőnyben, akkor neked a legnehezebb stratégiai döntést hoznod, és hát sajnos ezt láttuk Hamlineknél is. Amit akartam mondani, az, hogy egy truck vagy egy Xfinity autót per egy Cup autót most itt összevetünk egymáshoz, akkor tehát kikacagjuk az embereket, mert közük nincsen egymáshoz. Tehát egy kapos autó az olyan tempó, olyan erő van benne, annyival nagyobb, sorolhatnánk a dolgokat, amiben különböznek ezek a gépek egymástól, és a versenyzői kvalitásról nem is beszélünk. Tehát, hogy azért egy track mezőnye nem ér a közelébe se egy cup mezőnynek. Tehát nyilván könnyedebben meg tudod oldani a feladatod, mint a cupban. De sorolhatnánk a turbulens levegőtől kezdve a sok minden mást is, ami közrejátszik abban, hogy ilyet nem tudsz megcsinálni. A jelenlegi generációs NASCAR Cup autókkal nem tudod megcsinálni, illetve meg tudod csinálni, csak nem ilyen körülmények között. Tehát ahhoz még rosszabb körülmények között kellett volna lenni a többieknek. De hát ennyi választotta el Hamlint attól, hogy megnyerje, hát most már erősen 40 pluszosan az első bajnoki címét. Hihetetlen, és tényleg nagyon lehet sajnálni. Tudom, hogy nagyon sokan utálják őt, a mai napig kint is, itthon is, akik nagyon régóta követik a sorozatot. Nem kedvelik Hamlin, de én úgy gondolom, hogy ebben az évben, és mutatva azt, hogy ilyen idősen milyen teljesítmény tett le az asztalra, csatlakozhat azokhoz a versenyzőkhöz, akiket eddig is mi ketten legalább, de sok más ember is magasra emelt. Tehát így a világ autósportjában gondolok itt Fernando Alonsóra, vagy egy Scott Dixonra, vagy egy Will Powerre, akik ugyanilyen korukra, vagy hogyha kétkerekű, akkor Álvaro Bautista például, aki eszembe jut, akik így 40 környékén, vagy 40 pluszosan ilyen teljesítményt tudnak lehozni, és Denny Hamlinnek a teljesítményét még az is megemeli szerintem, legalábbis az én szememben, hogy egy olyan sorozatban kell teljesíteni, nem feltétlenül minden alkalommal, minden egyes hétvégén a maximum, csak a lehető legjobbat kihozni, ami több mint 30 fordulóból, 30 versenyben, és akkor azt mondják, hogy nagy része ovál, hát azon könnyű teljesíteni egy nagy fenéket, és ezt szerintem az elmúlt években, mióta közvetítjük a NASCAR sorozatokat, bebizonyosodott már több ízben is, hogy ez nem egy olyan egyszerű dolog, és akárki akármit mond, azért ez itt egy komoly dolog, amit itt egyesek letesznek az asztalra, és hát ilyen idős, hogy Denny Hamlin ezt meg tudta csinálni, teljesen mindegy, hogy milyen a múltja most, az kalapot emelendő dolog, és tényleg a legszomorúbb és legdrámaibb az egészben nem csak az, hogy elveszítette a bajnoki címét, illetve hogy ott volt a kapujában, és ezt sem tudta megnyerni, hanem ugye a legdrámaibb az egészben, és tényleg ebből egy tragédiát lehetne írni, tehát Shakespeare, hogyha ma élne, már írná a könyvet, hogy bakker, ez ilyen nincsen. Ugye, és hát van, hát tudjuk, hogy van, csak én arra gondolok, hogy itt ugye az édesapja, ami volt itt a fordulót megelőzően is hír, hogy hát sajnos már nagyon-nagyon rosszul van, és emiatt valószínűleg ez volt az utolsó lehetőség, hogy lássa fiát bajnokként. Ez nem jött össze. És talán csapás hátán az, ami most így érte perceken belül Denny Hamlint, és ez nagyon lecsapódott rajta, tehát ezt lehetett látni, teljesen összeomlott, és erről is szóltak a hírek, hogy ugye ő maga is nyilatkozta, hogy most akkor lehet, hogy ennyi volt, srácok, én ezt itt befejeztem, nekem ennyi jutott ebből az egészben, ezt nem tudom tovább csinálni. Aztán persze még alszik rá egy jó párat, jó sokat kell ráolodni, aztán kiderül, hogy ez most mennyire komoly az ő részéről ez a nem fenyegetőzés, ez a kijelentés. Tehát most tényleg komolyan szögre akasztja a sisakot, vagy még van remény? Szerinted? Folytatja? Hát én azon a teórián vagyok, hogy a 3 győzelemmel van előtte Kyle Busch az örök ranglistán. Én szerintem a régi nagy riválisát és csapattársát mindenképpen akarja még érni. Ugye 60. győzelmét szerezte meg idén Las Vegasban Denny Hamlin. Én azt gondolom, hogy Kyle Busch még abszolút meg lehet neki, főleg elnézve Kyle Buschnak az utóbbi
kétévi formáját. Előttük van ugye Dale Earnhardt a 8. helyen, az örök ranglistán 76 győzelemmel. Én azt már egy picit messzinek érzem Denny Hamlin számára. Ugye idén kiemelkedő éve volt, és 6 futamgyőzelmet tudott letenni az asztalra. Igen, ezért is mondtam azt, amit mondtam vele kapcsolatban, hogy tényleg egy elképesztő teljesítmény. Elképesztő szezonja volt, és hát nyilván szerintem azért nagyon sokban fog függeni a NASCAR-ral való pereskedés kimenetelétől is, hogy Denny Hamlinnek mi lesz a jövője a NASCAR-ban. Én nem lennék meglepődve azon sem, hogyha jövőre még erősebben jönne vissza, de azon sem lennék meglepődve, hogyha rossz kimenetele lesz ennek a tárgyalásnak, hogy gyakorlatilag mint ilyen Tony Stewart-szerűen teljesen elvágja minden kapcsolatát a szériával, és kitalál valamit. Hát azért azt el kell ismerni, hogy Denny Hamlinnek olyan üzleti partnerei, és olyan üzletei, és olyan befektetései vannak, meg annyit nyert már a karrierje során, hogy pénzre nem lesz gondja, az biztos. Valószínűleg nem kell már dolgoznia, hogyha nem akar karrierje során. Hát meg a leszármazottaknak se nagyon. Nem, viszont én simán belelátom azt, hogy Denny Hamlin egy ilyen Brad Keselowski féle utat bejár, és ugye Keselowskitől is olvashattuk, hogy például akar, hogyha megérkezik a Fordnak a GTP autója, akkor ő akar egy tulajdonos lenni egy olyan csapatnál, ami futtatja ezt, tehát hogy nagyon jó látni, hogy ilyen sok versenyzőből üzletember lesz, és szerintem Denny Hamlin is ezt az utat járja be. Én még Denny Hamlinről azt is el tudom képzelni, hogy valami politikai pályát be fog járni, mert amióta podcasttal, azóta rájöttünk, hogy egyébként elképesztően jól tud beszélni, és hihetetlen jó dolgokat tud mondani, úgyhogy ez lesz a nagy kérdés a jövőnek valóban, amit te is mondasz, hogy jövőre látjuk-e majd Denny Hamlint a NASCAR mezőnyében. Hogyha most tippelnem kéne, akkor azt mondanám, hogy szerintem ott lesz jövőre is a Daytona 500-zal kezdődő 2026-os szezonban, aztán meglátjuk. Ugye Kyle Larson nyerte végül a bajnokságot. Úgy nyerte Kyle Larson ezt a bajnoki címet, hogy Kansas óta nem nyert versenyt, ez május 11-ét jelent. Ez azt jelenti, hogy fél éve nem nyert futamot. Ott volt dobogós helyeken több ízben is, mint a szezonzárón is, ugye a 3. helyen végzett, és a playoffban is emellett 2-szer tudott második lenni, de pontok alapján jutott be. Tehát ő volt az egyetlen, aki pontok alapján jutott be a 4-esbe, és mondom, fél éve nem szerzett győzelmet. Majd elmondom, hogy miért, egy kicsit később, hogy miért tértem ki erre, de ez egy nagyon érdekes dolog, hogy valaki így végig tudja csinálni, és meg tudja szerezni. Ez a rendszernek a hibája, előnye, akárki onnan nézi. De ugye azt is tudni kell Larsonról mind a mellett, hogy megszerezte a második bajnoki címét, hogy nagyon jóban van Denny Hamlinnel, jó barátok. Beszéltük itt adás előtt, hogy azért ők heti rendszerességgel járkálnak el ide-oda-moda pihengetni, és Hamlin is elmondta, hogy mivel ők barátok, elment Larsonnak a bajnoki ünneplésére, tehát hogy ő ott volt, tiszteletből természetesen oda tette magát, és ez marha jól látni amúgy, hogy amúgy így visel. Amúgy most teljesen mindegy, hogy milyen múltja, ebben az évben, meg ezzel a viselkedéssel Denny Hamlin, oké, hogy a barátjáról van szó, de szerintem sok embernek belopta magát a szívébe ezzel a viselkedéssel. Szerintem tök jól állt hozzá a dolgokhoz. A másik fele pedig az ennek a sztorinak, hogy ez kevésbé volt fájó számára, mint az, hogy oda megy és végigüli a szezon végi díjátadót. Azt a 2 órát, amikor megkapja Kyle Larson a bajnoki serleget, vagy hivatalosan van ez a körítés, mint minden bajnokságnak a végén van ez a nagy körítés, ami igazából csak nem is tudom, PR dolog nagy rész, tehát pont leszarják már, bocsánat a kifejezésért, általában a versenyzők. Na most viccen kívül én voltam egy ilyenem. Hát szerintem az after party-t sokkal jobban várják az emberek, ahol ugye már ahova ugye a kamerák már sosincsenek beengedve, tehát aki esetleg egy ilyen after party-ra szerveződik, az tudjon egy dolgot, telefont előkapni, kamerát előkapni nem nagyon lehet ezeken az after party-kon, hogy ne kerüljön ki, hogy mik történnek itt. Még azt is el tudom képzelni, hogy le is kell adni, mielőtt belépsz a telefonodat, de nyilván ez csak túlzás. De amire akartam utalni, hogy ezeken a díjátadó gálákon, én voltam egy ilyenem, a MotoGP-nek 2022-ben.
és ott is olyan nagy csinadratta Valenciában, tényleg ki kellett öltözni rendesen minden, amit megadták a módját, az tény. Csak volt, talán nem is tudom már, hogy ki kapott valamilyen díjat, de nem ugye a fődíjat, hanem valamilyen mellékdíjat, se kiöltözve, volt, aki nem is öltözött ki, és volt olyan, aki el se jött. Tehát valamilyen díjat szerzett, de ott se volt, tehát így mondták a nevét, hogy na, azt hiszem Aleix Espargaró volt, de tök mindegy. Na, akkor te ezt a címet nyerted meg, ott se volt. Ő már szerintem rég otthon volt, vagy ugye ő eléggé gazdag egy csávó, mert szerintem épp a Porsche-jában száguldott valahol, tehát hogy pont letolta az egészet magasra. Szóval azért ilyen szempontból ez annyira nem egy ilyen kiváltságos dolog, hogy ott lehet az ember, de nyilván Hamlin el fog menni, hogyha már Larson bulijára elment, akkor ide is el fog menni, tiszteletét teszi, már csak a barátja miatt is, és akkor ezt a fájdalmas 2 órát ki kell bírnia. Aztán pedig hát jön a feldolgozás fázisa. Nehezen dolgozza föl, de hát napok teltek el, tehát azért nagyon sok ideje nem volt arra, hogy igazán feldolgozza ezt az egészet, de amikor azt mondod így 44 évesen, több mint egy évtizednyi versenyzés után, vagy még több, hogy ez életed legfájdalmasabb veresége, amúgy látva ezt a futamot, azt kell mondjuk, hogy ez nem terelés, ez nem egy duma, ez tényleg így érzi. Márpedig úgy, hogy azért Denny Hamlin tud a fájdalmas vereségekről beszélni. Hát a technikai problémák miatt elbukott bajnoki címek, és tehát neki ez a segíts, 5., ugye? 5. bajnoki nekifutása volt, bajnoki cím nekifutása, hogyha jól emlékszem. 4 volt eddig, ha jól emlékszem, amit elbukott, és ez az 5. most már. Ha jól az biztos, hogy bajnoki döntőben sokszor volt úgy, hogy nem igazán volt esélye, tehát tempóból nem volt meg, de rengeteg év volt az, amikor tényleg közel volt, még a playoff rendszer előtt is. Láttam egy elég csúnya mémet is a neten, hogy az afrikai kisfiúk azt hiszik, hogy Denny Hamlin a 7-szeres bajnok, mert annyiszor kapták meg azokat a mercseket, amiket legyártanak ugye a bajnokoknak, de nem tudnak használni, úgyhogy hát valószínűleg ugye ezek a termékek általában a szegényebb környékeken szoktak kikötni, úgyhogy hát Denny Hamlinnek az összes ilyen bajnoki merch az már valahol Afrikában lehet. Hát amúgy most gyorsan utána néztem, ha jól informálódtam, akkor ez volt az 5. alkalom, hogy Hamlin bejutott a legjobb 4 közé, és nem lett bajnok. És még 2010-ben is volt egy hasonló, vagy mélysebb, amit elszenvedett, amikor az utolsó futam előtt még ő vezette a pontversenyt, és még ehhez képest is egy mélyebb sebet kapott ezen a döntőn. Tehát érdekes, hogy mennyi csapás érte ezt a versenyzőt. Akkoriban lehet, hogy azt is mondtuk volna, hogy meg is érdemli, amit kapott, de ez az év az nálam egyértelmű. Tehát 60 futamgyőzelem, tehát 1/10 a futamgyőzelmeinek, az összfutamgyőzelmeinek, mióta ő versenyez a NASCAR kupa sorozatában, 1/10 ebben az évben szerezte 44 évesen. Én nem tudok emellett elmenni, hogy ez mekkora teljesítmény, és hogy mennyire magasra lehetne emelni szerintem Denny Hamlin csak emiatt. Csak hogyha erre koncentrálunk. Igen, sokszor beszélünk arról, hogy megkóstolnánk azt a itókát, amit Denny Hamlin összekotyfaszt, mert hát köztudottan ő egy ilyen egészségcentrikus, nyilván minden NASCAR versenyző azért már elképesztő formában van, de valahogy Denny Hamlin ezt még egy új szintre emeli, és tényleg van valami itala, amit minden nap megisz. Hát nem tudom, hogy megiszik, nem tudom, hogy milyen vitaminokkal, meg milyen anyagokkal van tele, de elképesztően fiatalon tudja őt tartani, és tényleg élete formájában versenyez. Na még egy gyors gondolatom ugye ez az egészhez, hogy ugye Larson megnyerte, kiszállt az autóból, nyilván örült a bajnoki címnek, csak aztán nyilván tudatosult benne, hogy pont a legjobb barátját, vagy az egyik jó barátját sikerült megvernie, aki abszolút a legjobbnak bizonyult ezen a versenyen, és az egész szezon nézve, ahogy beszéltünk róla, szerintem nyugodtan kijelenthetjük, hogy az év versenyzője volt szerintem Denny Hamlin. Lehet, hogy
Dr. Juhász Zoltán most ide jönne és álomverne engem, Nem. vagy Parag Zsombi kollégánk mondana más véleményt róla. Hát ő meg biztos, hogy nem, tekintve, hogy szerintem Magyarország legnagyobb Danny Hamlin szurkolója Zsombi, úgyhogy hát nem lehet egyszerű ezt vagy lekommentálni. Körülbelül olyan volt, mint neked az egész éved, Scott McLaughlin. Oké. Vagy ez az elmúlt 10-valány évem a Ferrari-val, ugye? Jogos. Még egy dolog Larsonhoz, ő az első versenyző, aki indult az Indy 500-on, és NASCAR bajnok lett az adott évben, úgyhogy azért ezt is el kell mondani, de nem véletlenül jegyezted meg azt a májusi dátumot a Kansas-i utolsó futamgyőzelme óta. Én azt gondolom, hogy Larsont egy picit eltörte az a májusi Indy 500, és hát meg és a ehhez képest, hát nyilván meg a Coke 600, és ehhez képest annyira tehát hogy valahogy a szezon végére, meg a playoffra főleg annyira föl tudott állni, és azért amikor dicsérjük Danny Hamlint, és azt mondjuk, hogy az év versenyzője, azért Larsonnak a mentális erejét is meg kell említeni, mert szerintem erre szoktunk azt mondani, hogy mentálisan rottyon volt. Szerintem ott a szezon közepén, egész nyáron neki azt kellett földolgozni, hogy egy két győztes autóba beül, győzelmi lehetőséggel indulva az Indy 500-on és a Coke 600-on, kétszer is a saját hibájából dobott el jó eredményt, úgyhogy még egy ilyen Larson szintű versenyző is össze tud omlani, és ebből meg fölállni. Nem csak az ezzel kapcsolatban, hogy két versenyt egy napon eldobott, úgyhogy mind a kettőn esélyes autóval, esélyesként indult a futamgyőzelemre, mert az Indy 500-on is esélyes volt, főleg a tavalyi évet nézve. Persze. Idén kicsit kevésbé éreztük, mert volt már neki korábban is hibája talán, vagy nem volt annyival, tehát nem éreztük azt, hogy erősebb lenne a tavalyhoz képest, sőt inkább gyengébbnek, de nem is ez a lényeg. Esély így is megvolt, mindenkinek megvan az esély az Indy 500-on futamot nyerni. Lehet neked a legjobb autót, sokszor láttuk már azt, hogy utolsó pillanatban jön egy hiba a pitben, nem a versenyző hibája, alultankolják, stb. Rossz taktika, blablabla. Bla, bla. Nem is ez a lényeg, ezt most tényleg ő rontotta el, és pluszra eltette erre az egészre még a Coke 600, ez így van, de nem is ez, hogy hibázott, hanem nem is tudom, hogy fogalmazzam meg. Tehát az a média hype, ami körülötte volt ezzel kapcsolatban, hogy emiatt, meg azok az elvárások, amik voltak, amiket próbálta elsegetni, de ott volt a kis fejében, hogy gyerekek, tényleg én képes vagyok el, és mindenki más győzködte arról, hogy igen, ő benne lehet, hogy volt kételyek, de megpróbáltam bebizonyítani, hogy ahogy mondom, a mentális felkészültségének köszönhetően képes megbirkózni mindennel, és elbukott, és szerintem ez az, ami leginkább fájdalmas számára, hogy nem tudott mentálisan megbirkózni a teherrel teljes egészében, és ez az, ami egy kicsit megrottyantotta őt, hogyha már a te szavaiddal szabad élnem. Én legalábbis így látom. Igen, és ebből állt föl, tehát így van. Én azt gondolom, hogy nagyon felemásan fog gondolni erre az évre. Viszont hát igen. Viszont én nagyon remélem, hogy rengeteg, annak ellenére, hogy Larsonnál mit okozott ez, és lehet, hogy Larson lett volna az a versenyző, aki 6 győzelmet szerez, hogyha nincs ez a baklövés az Indy 500 Coke 600-as duplázáson, mert brutálisan kezdte a szezonját Larson. Igen, 3 futamgyőzelem volt, ugye Kansas volt meg a harmadik, igen. Igen, és én azért nagyon reménykedek benne, hogy nem fog eltántorítani NASCAR versenyzőket ettől a próbálkozástól, bár egyelőre nincs hírünk arról, hogy bárki is tervezne a NASCAR mezőnyből jövőre elindulni, de hát ott lesz nekünk pedig nekem lenne pár nevem. Hát én alapból Conor Zilic-sel kezdeném a sort, aki Boszkótól idéznék, Boszkó kollégánktól, hogy amit beprogramozol neki, mint egy Terminátor, azt meg tudja csinálni. Conor Zilic, ez az új generációs, ez a Verstappen-féle versenyző, úgyhogy őt nagyon megnézném, de hát igen, ugye Kyle Busch-nak is van egy tartozása az Indy 500-zal, vagy hát az Indy 500 tartozik egy kicsit Kyle Busch-nak, de még, ahogy te is mondod, rengeteg nevet mondhatnánk.
Én azt gondolom, hogy Conor Zilic még abban a periódusában van az karrierjének, amikor majdnem, hogy teher nélkül megpróbálhatja, Kyle Busch meg már abban a periódusában van a karrierjének, amikor igazából tényleg most mi a legrosszabb, ami történhet vele, alapon elmegy, főleg ahogy az utóbbi 1-2 évben teljesít a NASCAR-ban. Úgyhogy Larsont az biztos, hogy egy darabig nem fogjuk látni az Indy 500-on, azt gondolom, hogy ezt kijelenthetjük, viszont én nagyon remélem, hogy a többiek előtt megnyílik a kapu, és ki fogják próbálni magukat ezen a duplázáson. Tudod, hogy kit néznék meg? Bár szerintem kitalálnád, hogyha akarnád, és gondolkodnál 10 másodpercet. Azt nem mondta, hogy SVG-t. De. Még a NASCAR-ba se tudod beletanulni, nem, hogy az IndyCar-ba. De az teljesen mindegy, hogy most a NASCAR-ral mennyire tudsz menni oválpályákon, hogyha a formula autózásban alapból jobb vagy. Mert én gondolom azt róla, és hogy jobb. Én szerintem jobb. Mielőtt ment volna Amerikában NASCAR-ozni, Shane Gisbergen, ha jól emlékszem, ment például, hát régen, nem is tudom, hogy hívni, Toyota ilyen kis formula bajnokságban menni 2021-ben is, és ott igen, bajnok is lett. Új-Zélandi nagydíjon. Igen. Most így gyorsan rá is kerestem. Én szerintem formula autózásban jobb lenne, és oválon én úgy gondolom, hogy most azért van némi tapasztalat, oké, NASCAR kupautóról beszélünk, de én úgy gondolom, hogy egy IndyCar autóval szerintem egy Indy 500-on versenyképes tudna lenni. Én legalább, sok mindentől függ persze, de én úgy gondolom, hogy versenyképesebb tudna lenni, mint jelenleg a NASCAR-ban, mármint oválokon. Lehet, hogy ugye nem nagyon néztem, nem nagyon volt lehetőségem nézni idén NASCAR-t, de az biztos, hogy én megnézném azért őt, hogy mire képes egy formula autóval. Kiderülne legalább az, hogy, de nyilván a fiataloktól nem elvéve a dolgot, csak hogy mondom, hogy ő is szerintem, mert a büdös életben nem gondoltam volna, szerintem senki, hogy McLaughlin is képes lesz majd például egy IndyCar autóval oválokon jól teljesíteni. Ehhez képest, hát azért egy kicsit más a helyzet. Persze, azért ne felejtsük, hogy McLaughlin egy picit fiatalobban csöppent bele ebbe a körbe. Ez így van. De hozzáteszem, hogyha a Trackhouse megérkezik, akkor ott szerintem az összes az Indy 500-ra, amit ugye pedzegetett már Justin Marks, azért ott megnyílna a kapu. Szerintem egyébként Chastain előtt is, nem tudom, hogy vannak ilyen ambíciói, de abszolút el tudom képzelni őt is, megvan a karaktere hozzá, hát meg nyilván Zilic és SVG előtt is. Ugye, meg hát igazából az összes Chevy versenyzőre ezt tárhatjuk, hogy ha van egy biztos pont az IndyCar-ban, az a Chevrolet-nak a jelenléte, én azt gondolom. Tehát nyilván a Hondával kapcsolatban vannak kérdéseink. A Chevy az here to stay, tehát hogy ők IndyCar-ban is itt fognak maradni. És azt gondolom, hogy a Trackhouse ez egy jó kiindulási pont lehet majd a NASCAR-os versenyzőknek. Zárva a NASCAR-os blokkot, azért még egy dolgot érdemes megbeszélni, legalábbis így röviden, de nem akarom nagyon húzni az időt vele. Meg fogják szüntetni ezt a jelenlegi bajnoki döntőrendszert szerinted, vagy sem? Tudom, hogy már régóta téma, én kérdeztem Zsombit is, Zolit is már többször az elmúlt években, ez nem most, sőt az egyik szezonzáró műsorunkba és stúdiós műsorunkba is témaként bedobtam nekik, hogy beszéljenek erről, mert volt korábban is igen sok panasz erre a rendszerre. És most nagyon erősek a hangok a tekintetében, vagy afelé tendáló hírek jönnek, hogy ezt tényleg meg fogják most szüntetni. Más irányba, és ti is nagyon sokat beszéltetek már róla a Menjetek körbében. Én arra vagyok kíváncsi, hogy szerinted jelen pillanatban mi lenne a legjobb megoldás, mivel lehetne lecserélni, hogy egy kicsit igazságosabb legyen a rendszer. Én 100%-osan fogok most menni. 100%-ra mondom, hogy a jelenlegi rendszer az meg fog szűnni. 3 lehetőség van. Az első lehetőség, amit én nem preferálnék,
az a teljes szezonos pontverseny visszahozása. Tehát, mint például ugye az IndyCarban is van most, ez a klasszikus bajnoki pontverseny 2003 előtt a NASCAR is így működött. Én azt gondolom, hogy egy 36 versenyes szezon, az nem tudja meglépni ezt. Tehát, hogy 36 versennyel nem tudsz teljes szezonos pontozást csinálni, mert valaki már 2-3 versennyel a szezon vége előtt bajnok lesz, ha csak nincs valami anomália. Amit én preferálnék, az a második opció, a 10 versenyes Chase, ez a régi modell, ami 2004 és 2013 között volt a NASCAR-ban. Miért szüntették meg akkor? Ha ez szerinted jobb? Miért szüntették meg? Hát azért, hogy még izgalmasabb legyen, és még több drámát generáljon a NASCAR. Tehát, hogy még nagyobb sót csinálják. Igen, tehát nem volt elég drámai nekik a Chase, amivel nem értek egyet, mert rengeteg. Tehát nekem a mai napig a kedvenc NASCAR szezonom, nyilván nagyon szerettem azokat a szezonokat, amikor Jimmy Johnson lett a bajnok, de az kedvenc NASCAR szezonom az a 2011-es, amikor Carl Edwards és Tony Stewart gyakorlatilag a célvonalig versenyeztek a bajnoki címért, és Tony Stewart lett a bajnok. Szenzációs év volt, úgyhogy nekem ez az egyik kedvenc évem, és ez Chase-es év volt, de nem volt ez a rendszer elég drámai a NASCAR-nak. Én ezt visszahoznám, tehát hogy szerintem a mai Next Gen autókkal, és azzal, hogy mennyire kicsi a távolság bizonyos versenyzők között, és tényleg nem lehet konzisztensen végignyerni egy 10 versenyes Chase-t. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó rendszer lenne, ez nagyon ülne. És akkor mondom a harmadik verziót, ami szerintem lesz, mert a hírek alapján én azt gondolom, hogy ennek van a legnagyobb visszhangja, ez pedig a 3-3-4-es playoff, tehát 3 kör, az első körben 3 futam, a második körben 3 futam, és aztán az utolsó körben 4 futam dönti el a bajnoki cím sorsát. Ez ugye a harmadik verzió, és a legtöbb szakértő, meg a legtöbb híradás szerint ez a rendszer fog megérkezni. Hány versenyző jutna be ezekbe a lépcsőkbe? Tehát ugye, ha jól értelmezem, akkor ez egy 16 futamos, vagy 16 futamos, 16 versenyzős lenne ugyanúgy, mint eddig is, ha jól mondom. Én szerintem 16-ról lemennénk 8-ra, és akkor 8-ról lemennénk 4-re, és az utolsó körben pedig 4-en, vagy 16-ról lemennénk 12-re, és az utolsó körben 8-an. Hát igazából ez ki fog derülni néhány héten belül. Azt olvastam, hogy 1-2 héten belül a NASCAR kijön a pontos modellel, hogy melyiket fogják választani. Azért leesne az állam, hogyha azt mondaná a NASCAR. Tudjátok mit, srácok? Annyira tetszett nekünk ez a bajnoki döntő. Na és egyébként, hogyha van egy aspektus, amikor biztos, hogy nem jönne vissza Denny Hamlin, az akkor lenne, hogyha megtartanánk ezt a bajnoki döntőrendszert. Hát igen, nagyon sok oka van a távozásra, és nagyon kevés indoka van arra, hogy maradjon. Hát ezt a közeljövőben remélhetőleg megtudjuk, és hogyha ezt megtudjuk, akkor nyilván beszélni is fogunk róla, mert van azért miről beszélni, és tényleg nem szeretném elvinni a sót másoktól, de tényleg erről muszáj nekünk is beszélni, és említést tennünk arra, hogy mi zajlott ebben a világban. Itt a szezonzáron legalább, vagy a szezonzárót követően, mert tényleg nagyon érdekesen és izgalmasan alakult az utolsó futam és a bajnoki döntőnek a sorsa. Na de zárva a NASCAR-os blokkunkat, térjünk is rá az IndyCarra. Egy szomorú hírrel, lényegében azt kell mondanunk, hogy egy szomorú hír, bár nem halálesetről van szó, hála az Istennek. Az Andrettikről lesz szó egészen pontosan, azon belül is Marco Andrettiről, és az egész Andretti dinasztiáról. Ugye Marco Andretti bejelentette, hogy jövőben nem kíván versenyezni egy sorozatban sem, semmilyen szinten, úton, módon, és ahogy már a felvezetésben is említettem, ez 1964 óta van az a sorozat, mióta legalább egy olyan major vagy nagy futamon elindul egy Andretti név, ami tényleg releváns bajnoki verseny, vagy nagy téttel bíró verseny, ilyen mondjuk az Indy 500, hiszen az elmúlt években a Marco Andretti az Indy 500-akon indult el, nem is indult teljes szezonos IndyCar bajnokságban. Na de akkor beszéljünk egy kicsit Marco Andrettiről.
Egy szolid 253 indikár rajtal rendelkezik, ugye mindegyiket a saját csapatuknál, az Andretti csapatnál töltötte el ezt a 253 indikár versenyt, 20 Indy 500-on vett részt, ugye 2020-ban egy óriási meglepetése polpozíciót is tudott szerezni, több dobogóval is rendelkezik, 2 indikár győzelme is van ráadásul, a legjobb szezonja azonban csak egy 5. helyre volt elegendő 2013-ban, az volt a legjobb éve, hogyha a teljes évadot nézzük, de szerintem ami a legemlékezetesebb, és cáfolj rám, hogyha ez nem így van, az az első Indy 500 volt. Szerintem, ha Marco Andretti nevét említjük, akkor mindenkinek ez a kép jut eszébe, hogy hogyan bukta el az Indy 500-at. Egyetértek, abszolút, és én picit azt érzem Marco Andrettinél, aztán vitatkozhatunk ebben, hogy ő azért nagyon nem hozta ki magából a maximumot karrierje során, tehát picit azt érzem, mint mondjuk, ha már NASCAR-ról beszélgettünk, vagy NASCAR-ban egy Austin Dillon, vagy jelenleg ugye Ty Gibbs az új generációs Austin Dillon, vagy az F1-ben említhetnénk Lance Stroll, tehát hogyha egy olyan csapatba versenyzel, ahol nincs realisztikus veszély arra, hogy bármi, tehát hogy igazából nincs semmi motivációd arra, hogy jobban teljesítsél, mert tök mindegy, hogy teljesítesz, ott tudsz maradni majd, és minden évben megkapod a lehetőséget, és én abszolút azt éreztem Marco Andrettin egész karrierje során, hogy nagyon sok potenciál, elképesztően tehetséges, de egyáltalán nem rakta bele a munkát abba, hogy esetleg ő belőle bajnok legyen, vagy Indy 500 győztes legyen, és ez választotta el egyébként a nagyobb sikerektől, és egyébként még egy picit Graham Rahal-t is ide tudnám tenni, bár benne azért nem érzek annyi tehetséget, mint mondjuk Marco Andrettiben, de hát... Ő is erősen indította az indikáros pályafutását, tehát szó se róla, hogy a kettőt egy kicsit össze lehet hasonlítani, vagy vetni ilyen szempontból, mert azért ő is oda tette magát a fiatal karrierjében, vagy kezdő karrierjében, de értem, hogy mire akarsz célozni. És talán ezt mondjuk lehet, hogy belenyúlok a darásfészekbe ezzel a mondattal, de én is egyetértek azzal, hogy több tehetség van Marco Andretti, vagy volt Marco Andrettiben, de nem tett bele annyi munkát, mint Graham Rahal szerintem. És néha ez kevés. Ez néha kevés. Ez kevés egyszerűen ahhoz. A tehetsége nem fogod tudni csak és kizárólag megszerezni azokat a célokat, amiket kitűzöl magad elé. Ehhez bele kell fektetni jó időt, meg energiát bele kell fektetni. Bocsáss meg, hogy megszakítalak. Hozzáteszem, azért egy különbség van Marco Andretti és mondjuk Graham Rahal között. Óriási név Bobby Rahal, de az Andretti nevet cipelni egész életedben a hátadon, az sem lehet egy egyszerű dolog. Hát az sokkal rosszabb. Az sokkal rosszabb egy Andretti nevet cipelni. Úgyhogy két felmenőd is legendája a sportágnak. Hát a nagyapád Forma 1 világbajnok, Indy 500 bajnok, IndyCar bajnok, majd mindjárt elsoroljuk még az összes többit is, de mert erről is lesz szó. Szóval Marco Andrettinek igen, egy nagyobb cipőbe kellett belelépnie, mint Graham Rahalnak, ezt aláírom, és nagyon benne volt a tehetség, de egyszerűen nem tudta kiaknázni. És ugye mindenki azt mondta, hogy leginkább oválokon fog ő is jól teljesíteni, és nem pedig épített pályákon. Ennek ellenére pont Sonamában sikerült megszereznie karrierje első évében futamgyőzelmet. Igaz, hogy az még 2006 volt, tehát az még az IRL és Champ Car szakadt évek egyike, tehát igazából amikor érdemesebb talán ránézni Marco Andrettinek a karrierjére, az 2009-2010-től releváns én véleményem szerint, és hogyha ott azokat az eredményeket megnézzük, akkor ugyanúgy amúgy jól teljesített, épített és utcai pályákon is nem volt annyira kiemelkedő, de nem volt sokkal rosszabb. Tehát az oválokon hozta a dobogókat, de nem volt rossz épített versenyek. Egy kicsit többet kellett volna, ahogy tényleg mondjuk belefetszölni ebbe az egészbe, és azt nem mondom, hogy a nagyapja, de az apja eredményeit tudta volna hozni.
szerintem benne volt ugyanúgy, és szerintem egyetértesz ebben, benne volt a potenciál arra, hogy meglegyen neki a bajnoki cím legalább egyszer. Egyetértek. Amit ugye elmondhatunk, hogy azért az Indy 500 volt Marco Andrettinek minden évben a csúcs, és 6 alkalommal volt esélye valós győzelemre. Nyilván a legnagyobb győzelmi esélye az 2006-ban volt, és hát hogyha itt a statisztikám nem csal, amit kiírtam, 20%-os top 3-as arányt élt el az Indy 500-on, ami egészen elképesztő. Igen. 20 Ja, hát vannak ilyen versenyzők, akik Indy 500 specialisták, tehát ez szó se róla, csak ő nem egy Conor Daly, nem egy Ed Carpenter, ő szerintem egy nagyobb név lehetett volna, meg alapból egy nagyobb név volt, és egy nagyobb potenciál rejlett benne, mint a másik két versenyzőben, akik mondjuk szintén Indy 500 specialistáknak tekinthetőek. Azért nem mondom például Joseph Newgardent, vagy bárki mást most még itt a közelmúltból, mert vagy akár Helio Castroneves-t, mert ők nyertek Indy 500-at, tehát nekik azért ez a siker összejött, és nem egyszer. Viszont a Ed Carpenternek, Conor Daly-nek ugyanúgy nem jöttek össze ezek a sikerek. Pedig mégis Indy 500 specialistának tartjuk őket. És az a pole pozíció is, amit összeszedett Marco 2020-ban, ez tényleg nem tudni, hogy honnan jött. Tehát ez akkora meglepetés volt, hogy ilyen a világon nincsen, körülbelül ezt mondtuk akkor. De nem jött össze ez a hőn állított siker, akármennyire is nagy specialistája, nem tudta megcsinálni azt, amit kellett. És hát az elmúlt évek igazából teljes szezonja utoljára 2020-ban volt, tehát pont ez a covidos év volt neki az utolsó teljes éve. Onnantól kezdve az elmúlt 5 szezont, nem is nevezhetjük szezonnak, 5 próbálkozása volt az Indy 500-on, egyik se jött össze, tehát 20 környéket, tehát top 10-ben sem volt. És az Andrettivel ment, tehát és mindig szenvedett, állandóan szenvedett az autójával. Kevés volt ő már ehhez itt. Tehát ott hogyan fogunk szerinted emlékezni már? Most bocsáss meg, hogy félbeszakítalak, csak hogyha visszaemlékezünk majd arra, hogy Marco Andretti mi volt az Indikárnak, hogyan fogunk rá emlékezni? Fogjuk őt emlegetni egyáltalán szerint? Az egyik legnagyobb reménység, akiből nem lett semmi, és ilyenből egy tucatot szerintem föl tudnánk sorolni, hogyha elkezdenénk a fejünkben pörgetni a neveket, mert szerintem tényleg van egy tucat név. Utána kellene nekem is néznem most így hirtelenjében, hogy mondjuk rágondolok a 2015-ös évre, hogy milyen nevek voltak akkoriban, és kikből mi lett végül, milyen potenciált láttunk bennük, aztán pedig elvesztek, mint például Sage Karam. Csak hogy mondjak egyet, J.R. Hildebrand. Igen. Szerintem Sage Karam a tökéletes példa. Tehát... Sage Karam tökéletes példa, tehát szerintem sincs annál jobb példa, mint Sage Karam. Ő volt Alex Palou előtt Alex Palou, tehát szerintem Ganassi-éknál Sage Karam volt a következő Scott Dixon, ehhez képest szegénynek hát teljesen befellegz. Nem is tudom, hogy mikor láttam utoljára a nevét. Talán sportautózásban még néha elindul, de... Hát Sage Karam, hát ugye NASCAR-ozott is mostanában, aztán volt itt neki ez a... volt valami nagy eseménye neki NASCAR-on, de nem jut eszembe. Volt valami nagy incidense. Xfinity-be ment, hogyha jól emlékszem. Sage Karam. Ugye idén is mentem úgy Sage Karam. Xfinity-ben 4 versenyen is, legalábbis 4-en biztosan elindult, de volt neki valamilyen nagyobb balhéja, nagyobb incidense, meg volt neki amúgy jó eredménye Xfinity-ben, mondjuk volt egy 4. helye 2023-ban, szóval ő ment itt a NASCAR középső sorozatában, trackban kevésbé, a Cup-ban meg szerintem egyáltalán nem ment. De Sage Karam ment 2022-ben is Indy 500-on például. Szóval ő mindig itt volt, csak soha nem váltotta be azokat a reményeket, amiket hozzáfűztek. Tehát, és neki nagyon-nagyon, tehát az volt a legnagyobb baj vele, és azt hiszem volt egy interjú korábban, talán írtam is róla, de az már évekkel ezelőtt volt, hogy ahogy mondod, Alex Palou, de nem is Alex Palou, inkább Kyle Kirkwood. Sokkal inkább Kyle Kirkwood. Mert ő végigjárta azt a ranglétrát, amit Kyle Kirkwood. Palou nem. És ott volt, tehát tehetsége megmutatkozott a junior kategóriákban,
Csak egy baj volt, nem volt pénze. De Hm. nulla pénze volt. De hiába volt tehetsége, hogyha nem tudja befizetni. Ez a mai napig rengeteg versenyzőnél megvan. Tehát kapott egy ilyen himi-humi évet ugye a Chip Ganassi 15-ben, és ott volt neki dobogó, és ennek ellenére 16-ra így elengedték a kezét, hogy jó van barátom, akkor szevasz. De most nem akarok Szécskeremről beszélni meg itt ezekről a nevekről, de válaszolva arra a kérdésedre, hogy hogyan fogunk rá emlékezni, hasonlóképpen, mint Szécskeremre volt egy nagyon nagy reménység, egy nagyon nagy tehetség, egy nagy bizodalom, egy nagy vágy, egy nagy sztori, amiből akár tényleg regényt is lehetett volna írni, meg egy dokumentumfilm sorozatot, amiből nem lesz végül semmi az ég egyet a világon. Maximum Máriónak az egyik, hogyha Istenem ne adja, de hogyha ne adj Isten, mégis bekövetkezne a halála valamikor itt a következő években, készül róla, biztosan vagyok benne, hogy egy több részes dokumentum, hogy abban fogjuk látni az unokáját megszólalni, mert sajnos többre nem vitte. De nem akarom bántani őt, mert amúgy én úgy gondolom, hogy azért a tehetség így is megmutatkozott, csak tényleg az, amiről beszéltünk, hogy a munkába fektetett idő, az nagyon kevés volt. Sokkal teljesen más felé járt ő, mint az Indikár. És ilyenkor sajnálom, hogy nincs itt Molnár Dávid kolléga, aki viszont amióta ismerem, óriási Marco Andretti szurkoló volt, és hát én emlékszem arra, hogy egyébként időmérőkön mindig jól ment Marco Andretti, és mindig azt néztük, hogy na, Marco már 10 helyet visszaesett a igen. gyenge kezdés után. Igen, gyenge kezdés után erős visszaesés valóban. Igen. Úgyhogy ő biztos, igen, hogy megvédeni azért a karrierjét egy picit, de hát nehéz lenne védeni. Akkor gyorsan említsünk még meg egy-két dolgot az Andretti dinasztiával kapcsolatban, hogy említettem, hogy megszakadt 64 után, tehát több mint 60 év után megszakad az, hogy egy Andretti nevet lássunk legalább egy nagy versenyen. Ugye 1940-ben született Mario Andretti, szóval nem egy fiatalemberről van szó, 85 éves Mario Andretti, és akkor még, ugye 1940-ben Olaszországban született, ami ma már nem Jugoszlávia, hanem Horvátországnak a része, és Motovunnak hívják ezt a települést. Te tudod, vagy hallottál már erről, hogy Motovun? Nem. Én jártam is ott konkrétan. Hoppá! Véletlenül, még 6 évvel ezelőtt egy nyaralás során, így a környéken voltunk, az Isztriai félszigethez tartozó egy ilyen kis település. Olyan hasonló, mint az összes olasz település vagy falu, amit látsz a hegységek vagy hegyvidékeken, hogy így a hegyek tetején ilyen falvak így hirtelen megjelennek. Na hasonló ez a település, Motovun, egy nagyon kis olyasmi, mint hogyha egy vár lenne, de az egy település egy hegyre építve. És addig nem tudtam, mert nem igazán foglalkoztam vele, hogy mi volt a versenyzői karrierjét megelőzően, tehát hogyan emigrált a család az Egyesült Államokba, de ő valóban az akkori olasz királyság, ma már Horvátország területén lévő Motovunban született, és amikor odaérkeztünk, és így keresgéltem, hogy amúgy hol is vagyunk, meg milyen szép, tök jó, de amúgy mi a fene van itt, és akkor látom, hogy Mario Andretti itt született. Mi van? Tehát az életben nem gondoltam, hogy tudtam, hogy ott született, és a lényeg az, hogy ugye, ahogy mondtam, fiatalon emigrált a család az Egyesült Államokba, és hát viszonylag fiatalon akkoriban, mondhatjuk fiatalon elkezdett versenyezni, 24 évesen, és hát mennyi cím áll, nem csak az ő neve mellett, de leginkább róla tudunk beszélni, de az egész Andretti család neve mellett, akik nem csak Márióról van szó, hanem itt ugye van neki egy ikertestvére, Aldo, aki hát annyira nem lett sikeres, mert ugye Mario Andretti, ahogy említettük, ugye 78-ban lett Formula 1-es világbajnok, 69-ben Indy 500 győztes, 67-ben Dayton 500 győztes, 4-szeres IndyCar bajnok, van Le Mansból dobogó eredménye, és gyakorlatilag ő az egyetlen versenyző, aki a Triple Crown behúzta. Igen, bocsáss meg, az Indy 500 egyik ilyen edzésnapján mesélt egy sztorit Mario Andretti, meg nem mondom már, hogy melyik évről volt szó, de konkrétan volt egy óriási balesete az egyik edzésen Máriónak, és
és sajnos nem tudott elmenni a fotózásra, mégis rajta van a fotón Mario Andretti, méghozzá úgy, hogy nem Mario Andretti van a fotón, hanem elküldte Aldót, és beállt a képre, úgyhogy ennyire hasonlítottak rá, és hát ugye nyilván a testvéréről szépen beszél az ember, és azt mondta Mario Andretti, hogyha Aldo is versenyzett volna, akkor neki nem lenne ekkora neve, mert sokkal tehetségesebbnek tartja az ikertesóját, mint saját magát. Hát azért az kétlem, nyilván így már könnyű beszélni, ahogy Mário is beszélhet. Úgy lehet, hogy benne van, és csak azért nem tudjuk meg soha, mert ugye egy súlyos baleset miatt kellett abba hagynia ott a 60-as években Aldónak a versenyzést. Tehát volt egy nagyon csúnya balesete, ami miatt utána azt mondta, hogy inkább elmegyek vállalkozóként segíteni a családot, mint sem, hogy itt kockára tegyenem az életemet. Sajnos ő már elhunyt, ugye 2020-ban veszítette életét Aldó, tehát már csak Mario van. És hát Aldó nyilván nem tudott, mondom, egyáltalán ilyen eredmények közelébe se kerülni, tehát még elindulni sem tudott ezeken a versenyeken, de a fia, ugye Michael Andretti, akiről megint csak millió dologról beszéltünk, ugye az elmúlt években, évtizedekben inkább már nem a versenyzői, hanem a csapatfőnöki, meg tulajdonosi szerepköréről volt szó. Ugye ő már a második generáció az Andretti családon belül nyilván, ugye Máriónak a fia, aki azért annak ellenére, hogy Marcóról milyen sok negatívumot is el tudunk mondani, azért Michaelra még nagyon sok pozitívumot tudunk. Tehát nem ért föl az apja nyomdokaiba, de nagyon sok jó eredményt tudott elérni, köztük ugye, hát ő is megérte a Forma 1-et, mondjuk azt hagyjuk, hogy az hogyan sikerült az a rövid kitekintés 93-ban a McLarennél, de 91-ben ugye IndyCar bajnok lett, 42 futamgyőzelme van, ami hát ha jól tudom, és jól emlékszem, akkor a második legtöbb az IndyCar történetében, és ez még egy olyan éra volt, amikor nem volt ennyi futam egy szezonban. Vagy hát egy nagyon más érája volt, inkább így fogalmazom. Ugye ő az Andretti Autosportnak az alapítója, és hát most nagy nehezen sikerült neki félig meddig a saját útjáin keresztül, vagy nevén keresztül bekerülnie végül a Forma 1-be. Hát nyilván ez ilyen félig meddig, negyed meddig, vagy tized meddig sikerült neki, de valahogy így el tudta juttatni magát csapatszinten is a Forma 1-ig, de a lényeg az, hogy neki azért voltak releváns eredményei karrierje során, és van még természetesen Mario Andrettinek egy másik fia, Jeff Andretti, ugye ő az öccse Michaelnek, ő 91-ben a legjobb fiatal tehetség volt az Indy 500-on, tehát Rookie of the Year címet megszerezte, és végül azért hagyta föl, vagy azért hagyta abba a versenyzést, hasonlóképpen, mint a nagybátyja Aldo, mert rengeteg súlyos balesete volt, és emiatt inkább ezt az egész történetet elengedte. És akkor ott van John Andretti, ő szintén 2020-ban halt meg, ő Aldónak a fia. Tehát Mario túlélte az ikertestvérét már, és annak a fiát is, idősebbik fiát, ugye John Andrettit, aki amúgy a NASCAR-ban és az IndyCar-ban is több mint 25 évet versenyzett, és egy olyan eredménye van, ami szintén csak és kizárólag Mario Andrettinek jött össze, Michaelnek például nem, mégpedig a Daytona 24 órás győzelem. Tehát ez még Máriónak sem sikerült, mert Daytona 500 győztes volt, és Daytona 24 órás győztes lett John Andretti, tehát Aldónak a fia. Ez egy ilyen van, amit nem sikerült például, vagy az egyik ilyen nagyobb tétel, amit nem sikerült megnyerni a Mario Andrettinek, de például valamelyik, hát nem közvetlen leszármazottjának, de rokonának sikerült megszereznie. És ha jól tudom, ő az első, mármint John Andretti, az első pilóta, aki megcsinálta a Double Duty-t, ez az Indy 500 Coke 600-nak a teljesítése. Úgyhogy elég érdekes, hogy például Máriónak mennyi sok sikere volt, Michael Andrettinek mennyi sok sikere, és Johnról, tehát róla kettőjükről sokat beszélünk, de Johnról nagyon keveset beszélünk, pedig azért voltak neki is eredményei, amik összejöttek, és hát ugye a második generáció ezzel le is zárul lényegében a versenyzői fronton, és ugye a harmadik generációnak a része Marco Andretti, akiről már ugye rengeteget beszéltünk, főleg ugye a 2006-os legendás befutójára az Indy 500-on is ott van Adam Andretti, aki amúgy idősebb, mint Marco Andretti, ő Aldónak a fia szintén, tehát ő nem
John Andrettinek a fia, hanem Aldónak a fia, csak jóval később született, mint Jeff Andretti, mint John Andretti, na már össze-vissza beszélek én is. De ő, már mint Adam Andrettiről azért hallunk keveset, mert igazából olyan nagy dolgokat nem ért el sehol sem. És akkor ezzel szakad meg lényegében az egész, mert harmadik generációból ennyi maradt, tehát nincsen több versenyzői palánta. Itt tartunk, és a negyedik generációban pedig hát még nincs senki. Illetve van, csak 1 éves. Igen. Igen, hát meglátjuk majd, azért reméljük, hogy nyilván az Andretti névnek óriási befolyása van, és azért ugye említetted, hogy most már tényleg semmilyen tulajdonosi szerepkörben sincs itt Michael, csak tanácsadóként van az Andrettinél, és hát gyakorlatilag engedélyezik a TWG-nek, hogy használják az Andretti nevet, és én azt gondolom, hogy amíg lehet, ők majd használni is fogják ezt az Andretti nevet, mert óriási márkaértéke van. Én nem értek egyet a Forma 1-jel, amikor azt mondták, hogy az Andretti márkanév nem ad semmit hozzá az F1-hez. Szerintem igenis nagyon sokat hozzáad mind az F1-hez, mind az IndyCarhoz. Úgyhogy nagyon remélem, hogy még minél tovább láthatjuk az Andretti nevet, viszont magát Andretti nevezetű embereket hát nem nagyon láthatunk majd az IndyCarban. Én azt gondolom, hogy jövőre a Cadillacnél mind Michaelt, mind Máriót nagyon sokszor látjuk majd feltűnni, meg szerintem Forma 2-es futamokon is rengeteget látjuk majd őket feltűnni. Kompletten szerintem egy olyan Forma 2-es hétvégén, amikor nyilván de máshogy nem is tud, tehát Forma 1-jel együtt, és akkor az úgy megint egy ilyen kis hát konspirációs teóriát nem fog generálni, de jó lesz erről beszélgetni, hogy az Andretti család így egyre jobban lopózik vissza a Formula 1-be most ilyen hátsó kapukon, és Colton Hurt a majd jön Márko is. Nem, jó, oké. Akkor meg volt a hétre a poénod? Megvan, igen, túl vagyunk rajta. Jó, oké. Úgyhogy az Andretti család ilyen szempontból megszakítja a sorozatát, ami szerintem nagyon ritkán fordul elő egyáltalán, és nagyon sajnáljuk, hogy ez nem fog összejönni, majd meglátjuk, hogy a jövőben lesz még Andretti név, aki szerepelni fog komoly szinten az IndyCarban, mint versenyző, vagy egyáltalán valamikor lesz-e újra versenyzője az Andretti családnak, vagy Európában, vagy Amerikában, vagy bárhol, tök mindegy. Lesz vagy sem, ez nagyon, nagyon hosszú időnek kell eltelnie, hogy ez kiderüljön. Zárva itt az adásunkat, még egy-két ilyen gyors IndyCar hír. Ugye az egyik az, hogy Kirkwoodnak a szerződését meghosszabbította az Andretti Global, hogyha már itt az Andrettikről volt szó, akkor a már hozzájuk nem kapcsolódó, de névileg még ott hozzájuk kapcsolódó Andretti Global az meghosszabbította, nem 1 évvel, hanem egy több éves szerződés hosszabbítást kapott. Ha jól tudom, akkor 2027-re is megvan neki a szerződése. Ugye ő akkor már szabadügynök lehetett volna, de nem teszi magát a piacra. Tehát, hogy ő nem fog ezzel élni, ezzel a lehetőséggel, hogy megpróbál egy jobb helyet keresni, ő bízik az Andretti Globálban. Kirkwoodnak az idei szezonja nagyon jól kezdődött, ahogy beszéltünk már róla az első adásunkban, ha jól emlékszem, de ez nagyon visszaesett ez a teljesítmény. 2026-ra szerinted tudja stabilizálni magát? Tehát, hogy egy egész szezonon keresztül képes lesz majd olyan eredményeket elérni, mint a 2025-es szezon első felében? Ezt nehéz megmondani, főleg úgy, hogy azért tele van a padlás olyan inkonzisztens versenyzőkkel az idei szezonban, mint Kyle Kirkwood, tehát talán még Pato O'Wardot tudnám a konzisztens versenyzők közé mondani, de őt is ilyen nagyon-nagyon jó szívűen. Egyedül Palu volt az, aki tényleg minden versenyen gyakorlatilag jól ment. Hát ott kéne kezdődni az Andrettinél, egy picit rendbe hozzák a dolgokat, ami azért a csapatvezetés megerősítésével kezdődik, úgyhogy reméljük, hogy ez meg is fog történni. Hát Kirkwoodban én abszolút, tehát hogy a határa csillagos ég, én azt gondolom, megvan az első ovál győzelme,
Most már csak az első épített pályás győzelmét várjuk majd. Ugye utcai pályákon rommá nyerte magát már Kirkwood, tavaly is volt Rommá az azért idézőjelben leengedett, hogy ahhoz képest, hogy mennyi utcai versenyünk van egy szezonban, ahhoz képest nagyon sokat nyer Kirkwood, de hát valóban az épített pályákon még várjuk a első győzelmet, és megvolt ugye 2 V-en az első futamgyőzelme Oválon is, úgyhogy szerintem a határa csillagoség Kirkwoodnál is. Segíthet rajta Will Power? Én azt gondolom, hogy az egész csapat, tehát hogy itt nincs olyan része az Andrettinek, aki nem fog segíteni Will Power érkezése. Szerintem a Penske-nél is meg fogják érezni majd kémiában, hogy nincs ott Will Power, és szerintem nagyon sokat fog hozzátenni majd az Andrettihez. És én azt gondolom, hogy bár Will Power névileg lehet az új csapat első számú versenyző, a jövőben biztos, hogy Kyle Kirkwood fogja vezetni ezt a csapatot. Hát szerintem már most Kyle Kirkwood. Én úgy gondolom. Meglátjuk, hogy mit hoz a jövő év. Minden esetre én azt gondolom, hogy ez a csapat, hogyha abba gondolunk bele, hogy Will Power ilyen Denny Hamlin-esen továbbra is fönn tudja tartani azt a formát, legalább amit mutatott még idén is, Kyle Kirkwood is ott lesz, és esetleg majd szegény Marcus Ericsson-t én már fél lábbal kínlátom a csapatból, és megérkezik egy Dennis Hauger is. Hát ott azért a versenyzői felállásra mondjuk 2027-ben nem lehet majd panassza az Andrettinél. Ugye azt is tudjuk, hogy Will Power is több éves szerződéssel rendelkezik, most már Kirkwood is több éves szerződéssel rendelkezik, és Ericssonnak van még ez az utolsó 2026-os éve, hogy megmentse saját magát, úgyhogy az Andretti képes jól építkezni. Tehát végigpörgeted itt a dolgokat, nagyon jól csinálják, amit csinálnak szerintem is. Hát csak a pályára is le kéne rakni most már egy olyan évet, ami konzisztensen azt mutatja, hogy mondjuk 1 vagy 2 versenyzőjük elő tud lenni. 4. lett ugye Kirkwood tavaly a bajnokságban, tehát ezért mondom, hogy még az inkonzisztens teljesítmény ellenére is félszeműek volt, vagy vakok között volt félszemű egyébként Kyle Kirkwood ilyen szempontból, úgyhogy hát meglátjuk. Én egyébként egyetértek, hogy az építkezés az nagyon szép, Ruzewski meglátjuk, hogy mit tud hozzátenni az építkezéshez, és akkor előre az Andrettinél. És akkor mi megpróbál építkezni, de nem tudjuk, hogy hova fut ki történet. A Rehol Leningen Racing. Az RLL, röviden leírva a csapatnak a nevét, leigazolta Brian Barnhartot és Kyle Sagant is az Aero McLaren-től. Ugye azt a Brian Barnhartot, aki ott ügyvezető igazgatóként tevékenykedett az Aero McLarennél, ugye ő korábban IndyCar vezető volt, aki Jay Fry, szintén korábbi IndyCar elnök alatt dolgozott. Dolgozott a Harding Racingnél, az Andretti Globalnál, és akkor legutóbb az Aero McLarennél volt ez az általános igazgató, vagy ügyvezető igazgató, és most újra együtt fognak dolgozni Fry-jal. Tehát, hogy nekik már megvolt ez a kapcsolat, mondjuk eléggé belsőséges amúgy is az IndyCar, tehát egy ilyen belterjes dolognak is felfogható. De, az autósportok olasz focia? Gyakorlatilag. Habár ugye a saját tartalmakról beszélünk, hát én az olasz fociban látom azt, hogy szerintem abszolút. Már minden nagy csapatnál minden edző kikötött, tehát hogy most pont abszolút. Ugye Spalletti volt az, aki leigazolt azt hiszem a Juventushoz írt alá, és az egyik karján meg ott van a Napolinak a... Jó, mondjuk a Premier League sem sokkal rosszabb benne, vagy sokkal hát jobb ott benne. A kis csapatoknál mennek, igen, ott is a hasonló cserélgetések. Na mindegy, ne is menjünk el foci témában, de a lényeg az, hogy Barnhart tehát most az RLL-nél fog dolgozni Jay Fry-jal együtt, és most a jelenlegi pozíciója a műveleti alelnöki feladat, legyen az bármi is, tehát ilyen operációs feladatokkal fog majd foglalkozni, és meglátjuk, hogy ezzel mennyit tud hozzájárulni, vagy hozzásegíteni az RLL-hez, és mindemellett, ami fontosabb talán, az az, hogy Graham Raholnak lesz a versenystratégiája, ugye korábban is az Aero McLarennél, ha jól emlékszem, nem tudom, hogy tavaly kinek volt a versenymérnöke, de előtte, hogyha jól emlékszem, Rossinak volt a versenymérnöke Barnhart.
most nem tudom, hogy tavaly kinek volt, de tavaly előtt én úgy emlékszem, Rossinak volt a versenymérnöke. Hát, hogyha meg tudod várni, akkor megnézem megvárom, neked, addig mert itt van a elmondom. kis fájlom, amiben gyűjtöttük az egész évi információkat, úgyhogy ezt Hát csak egy előkeresem gyorsan. 365 000 oldalnyi anyagról van szó, de amúgy kiszámoljuk. Szóval ugye Barnhart úgy mellett, ugye, ahogy említettem, a McLaren-től elhozzák Sagant is, aki hát egy ilyen, nem azt mondom, hogy nem fontos szerepkörben, de a box kiállásokért felelős vezető lesz majd, ugye ez a pit stop manager, van egy ilyen pozíció, amit betölt majd itt az RLL-nél. Nem tudom, hogy ezzel mennyire fog tudni előrelépni az RLL, de próbálkoznak mindennel is, hogy valahogy tapasztalt szakembereket oda csábítsanak a csapathoz valamilyen úton, módon, és megpróbálják előrevinni az RLL-nek a szekerét. Na most azt nem tudom, hogy ez esetleg egy olyan húzás az RLL részéről, hogy ők már tudják, hogy ki lesz a harmadik versenyző. Amúgy van egy tehetséges pilóták jelen pillanatban Louis Foster személyében, én úgy gondolom. Graham Rahal ott van, maradjunk ennyiben, de azért mégiscsak az év újonca volt Louis Foster, és hogyha melléjük még egy nagy, korábbi 7-szeres Formula 1-es bajnoknak a fia, még akkor is, hogyha ő, de milyen jó, valahogy így kell. Micsoda felvezetés. Amúgy valahogy így szokták a sajtóban a címeket írni, hogy nem, a korábbi vagy 7-szeres Formula 1-es bajnoknak a fia is ott lesz az IndyCarban, tehát Mihályes, vagy valahogy így. Na mindegy, szóval Mick Schumacher ott lesz majd szerintem az RLL-ben jövőre. Mert ahogy én itt látom ezt az építkezési folyamatot, hogy szeretnének egy nagy nevet. Tehát van egy veteránjuk, van egy újoncuk, és lenne egy nagy név, akiből lehet valami. Aztán lehet, hogy nem lesz belőle semmi. De ezek az átalakítások az RLL-nél én úgy gondolom, hogy nem hiába. Izgalmas csapat lesz ez az RLL, és hát nyilván az a bajom ezzel, és tényleg ez a bajom, hogy szerintem, és ebbe te is meg tudsz erősíteni, minden évben úgy megyünk neki, hogy na majd most lesz az áttörés éve az RLL-nél, mert minden évben próbálkoznak meg. Szerintem ők minden évnek az off-season bajnokai egyébként, és aztán megérkezünk az évre, és jönnek ezek a középszer teljesítmények. Hát reméljük, hogy tényleg ez lesz az év, amikor egy picit az RLL elkezd zárkózni, mondjuk az Andretti, Aero McLaren, Penske 4-esre, illetve Ganassit is nyilván még oda kell rakni, tehát erre a 4-esre, de hát ez eddig nem igazán jött össze, de meglátjuk. És akkor Barnhart vagy kinek dolgozott? Rossinak dolgozott 2 évvel ezelőtt? Neki dolgozott, igen. Tavaly már nem volt sehol stratéga, ugye. Úgy kezdtük az évet, hogy illetve így fejeztük be az évet, hogy Will Anderson volt Pato Wardnak a stratégiája, Kyle Moyer ugye megérkezett Nolan Sigelhöz, és Chris Lawrence volt Christian Lundgaardnak a stratégiája, és Barnhart volt ugye beírva a 7-es autónak a tulajdonosának, amit ugye Lundgaard vezetett. Csak hogy tisztázzuk ezeket a dolgokat. Viszont mára köszönjük, hogy velünk voltatok, ezzel zárjuk a Turn 4-nak a 6. epizódját immár. Iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, és osszátok meg más motorsportfanokkal is a podcast adásainkat, hogy fent vagyunk Spotify-on, YouTube-on, SoundCloud-on, Apple Podcast-en, mindenen elérhettek most, illetve eddig is elérhettetek minket. A YouTube leírásában ott lesznek a linkek a podcast hangformájában lévő adásaihoz, úgyhogy találkozzunk majd legközelebb is. Azért mondom azt, hogy jövő héten, mert van egy kis kulisszatitok, amit el kell árulnom, én pedig az, hogy apai örömök elé nézünk itt a kis családommal, úgyhogy, és az hamarosan megszületik a második generáció itt nálunk, hogyha lehet így fogalmazni, és emiatt nem biztos, hogy lesz adás, de abban bízom, hogy 2 hét múlva azért tudunk majd jönni még egyel, vagy akár az egész évet nézve 2-vel, de úgy kell számolni, hogy nagy valószínűséggel ezen kívül még 2 adás lesz, aztán majd meglátjuk, hogy hogyan alakul a történet. Természetesen, ahogy tudunk, majd érkezünk friss információkkal, hírekkel. Van még témánk, amiről szeretnénk beszélni itt az év végén, úgyhogy mindenféleképpen tartsatok velünk és tartsatok ki. Ha más nem,
akkor is nyilván mindenkit majd tájékoztatunk az Arena 4-nek a social media felületein, hogy akkor hogyan alakul a jövő, és legkésőbb januárban érkezni fogunk. Mára viszont köszönjük a figyelmet, és addig is sziasztok! Sziasztok!